régi munkásmozgalmi taktikával van dolgunk, tisztelt Hölgyeim és Uraim. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ennek a politikai taktikának a lényege abban áll, hogy a kormánynak soha nem az a dolga, hogy kormányozzon. Nem arra helyezi a hangsúlyt, hogy jó döntéseket hozzon, majd próbáljon megvédeni érvekkel azokat a változásokat, amelyek megtestesülnek a döntésekben, hanem, hogy ellenségképet kell fölépíteni, veszélyt kell megfogalmazni, patás ördögöt kell a horizontra rajzolni, és utána ezt az ellenséget, ezt az ellenségképet meg kell vádolni a legképtelenebb vádakkal. A történészek között vita van arról, hogy ezt a politikai taktikát Hitler tanulta-e Sztálintól, vagy Sztálin tanulta Hitlertől. A hirdetések másról szólnak. A hirdetések a hazugság hadjáratnak a részei. Tehát a hazugság két részből áll mindig. Első hazugság. Az ország jó állapotban van. Jól tettük a dolgunkat. Érdemes nekünk bizalmat szavazni. Második hazugállítás, második hazugság. Az ellenféltől félni kell. Veszélyes. Bojtos farkú ördög. Kénköves a lehelete. Óriási veszélyt rejt. Elveszi a pénzed. Elkobozza a vagyonodat. Állami gondozásba viszi a gyerekedet. Letapossa a nyugdíjasokat, szóval borzalmas dolgokat fog elkövetni. Ez a hazugság második része. Most én mindig azt mondom, hogy a demokrácia azért mégiscsak egy kétségkívül veszélyes politikai rendszer. És a demokráciában nincs egy olyan fölsőbbség, amely végül igazságot osszon. Hát valóban az történik, hogy az emberek többsége ilyen vagy olyan álláspontra jut, ami mindig magában rejti azt a kockázatot, hogy becsapják az embereket.